Sziasztok! Ebben az igen nagyon melegben először is hangpróba lesz, mert kevésbé szeretjük a mikrofont. Úgyhogy kellene egy jelzés onnan valahonnan hátulról, hogy halljátok-e a hangomat. Csodás, oké. Akkor ez lesz a hangerő, hogyha elhanyatlanék, nem valószínű, de akkor majd jelezzétek, jó? Nagyon hálás vagyok, hogy nem nekem kellett végre bemutatnom magamat, és ezeket a szörnyű, hosszú szótörőket kiejteni, vagy nyelvtörőket kiejteni. Először is rögtön feladattal nyitunk, jó? Mivel ez a mai, ez egészen interaktívra gondoltuk a mai előadást, tehát mindenki a saját ábráját fogja elemezni, és mi arról fogunk beszélni, ezért akinek nincs meg ez a csodálatos body chartja, aki azt se tudja, hogy miről beszélünk végképp, de hogyha van nálatok szórólap, akkor látjátok, hogy van rajta egy ábra. Na ez az enyém mondjuk éppen, de akinek még nincs ilyenje, az legyen olyan kedves, QR kódot szkennelje, keresse meg, és gyorsan töltse ki a saját adataival, mert akkor lesz lehetőséged arra, hogy ma igen nagyon ügyesen velünk egy kicsit jobban megérts, hogy mi ez az egész Human Design, mi ez az ábra, meg egyáltalán mi van. Mi is tudjuk, hogy ez mennyire bonyolult, és azért vagyunk itt, hogy egy kicsit segítsünk jobban megérteni, hogy mit jelent a Human Design, mit jelent ez az ábra, amit ott megtalálsz, meg ezek a fura szavak, meg rövidítések. Mi is nagyon belekeveredtünk először, és pár évünk már van benne, hogy egy picit érthetőbbé tegyük a saját magunk számára, meg a ti számotokra is. Úgyhogy, igen, álljak ki belőle, mi az egyszerűbb lenne. Kérlek, hogy keressétek meg, nagyon egyszerű, beírod a neved, a születési idődet, tudom, hogy nem mindenki tudja a pontos születési idejét, akkor az is jó, hogyha tudod, hogy délelőtt, vagy inkább este, ha pedig végképp nem tudod, akkor nyugodtan írjál 12.00-át, ez olyan sokat nem fog már változtatni, legalábbis a legfontosabb információn, a típuson és a stratégián nem fog változtatni olyan sokat, reméljük, de most az jó lesz. Tehát név, születési hely, születési idő, pontos idővel. Közben elkezdünk mi is beszélni egy kicsit magunkról, mert ami ugyan elhangzott, hogy én vagyok Vizinger Erzsébet, szerintem ezt nagyjából kitaláltátok, és hogy egyébként pszichológus vagyok, pszichológia tanár is vagyok. Ugyanakkor, ha már Human Design bemutatkozás van, akkor én egy 6/2-es manifestor vagyok, és lépmanifestor, ami senkinek nem jelent semmit addig, amíg nem ismeri a Human Design. Ha viszont ismered, akkor pontosan tudod, hogy miért én kiabálok itt. És miért vagyok hangosabb, mint a dobosok, és az így is marad. Jó, tehát hogy el fogom mondani, hogy mi a manifestorok jellegzetessége, és majd jól meg is kérdezem, hogy van-e más manifestor a környékem, ez egy ritkább típus, de hogy a 6/2-es lépmanifestor az egy egészen apró rétege a népességnek, és nem véletlenül én állok itt, és én kezdem ezt az előadást, és nagyon remélem, hogy én leszek az, aki bemutathatja nektek, hogy miért érdekes a Human Design. De egy picit beszélnénk arról, hogy hogy kerültünk ide ma, miért pont egy pszichológus, meg egy coach beszél erről, miért vagyunk egyáltalán ketten, meg úgy egyáltalán. A Human Design-nal én hosszú évekkel ezelőtt találkoztam, körülbelül kitöltöttem valamilyen asztrológiai izét, vagy be kellett írni az adataimat, és akkor az kidobta, hogy manifestor, ami egyébként nagyjából annyit jelentett nekem, hogy nem sokat, de elkezdtem egy csomó dolognak utána nézni, aztán túl bonyolult volt, és ott hagytam évekre. És az utam lassan-lassan vezetett vissza a Human Designhoz, és azt is elmondom nektek, hogy miért, mert nekem két nagy rajongásom van a pszichológián kívül, a biológia és az irodalom. És nem akartam elhinni, hogy tényleg én nagy evolúciópárti vagyok, aki ismer, az tudja, hogy az integrál szemléletet is tanítom, és nagyon szeretem az evolúciós fejlődési utakat, és egyszerűen számomra hihetetlen az, hogy tényleg itt vagyunk úgy, ebben a nagyon-nagyon bonyolult szövedékbe, ahol szerintem, ha valakinek egy pici érzéke van hozzá, az tudja, vagy ráérez egy idő után, hogy kb. Minden mindennel összefügg, és hogy tényleg itt maradunk úgy, hogy semmilyen kézzelfogható segítséget nem kapunk abba, hogy boldoguljunk el. Nekem ez nem logikus. Tehát nem logikus, hogy az emberi faj, aki annyira nagyon bonyolultan alkalmazkodik egymáshoz, az ne kapna valamilyen segítséget ahhoz, hogy mégis, hogy ennyi információ és ilyen bonyolultságban hogyan
hogyan tudom magam irányítani. És pontosan ezt találtam meg a Human Designban, és ezért érdekes ez nekem, hogy abba segít, és ezt majd látni fogjátok részletesebben, hogy hova nézzél akkor, amikor azt szeretnéd, hogy ne menj a sorsod ellen. Tehát, hogy az, akinek te születtél, és most nem is annyira a pszichológiai személyiségről fogunk ma beszélni, mint az energetikai lényről. Tehát az az energetikai lény, akinek te születtél, az ebbe a nagyon bonyolult dologba, ami itt van, és ahogy ez a sok-sok energetikai lény itt egymással próbál boldogulni, ebbe hova kell neked ahhoz nézni, hogy tudd, hogy mi a jó döntés, és mi nem jó döntés számodra. És ezt már most mondom, ez a rossz híreink napja lesz. Ez nem arra jó, hogy boldog legyél, hanem hogy a legkisebb ellenállással tudj végighaladni, a legigazabb önmagadként. Úgyhogy ez az én sztorim, és hogy mit keresünk mi itt ketten, arról András fog egy kicsit beszélni. Én a Böbén keresztül találkoztam a Human Designnal, abban a tekintetben, hogy ebben a nagyon komplex univerzumban eligazodást találtam. És ami nekem nagy segítség volt a Human Design által, önmagammal való munkálkodásban, az az, hogy eligazítást kaptam benne egy olyan kérdésben, amit gyönyörűen megfogalmaz egy Assisi Ferencnek dedikált idézet, sőt azt mondják, Assisi Ferenc imájaként ismert, és ez úgy hangzik, hogy Istenem, adj nekem erőt, hogy megváltoztassam azt, amit meg lehet. És adj nekem türelmet, hogy elfogadjam azt, amit változtatnom nem lehet. És adj nekem bölcsességet, hogy eligazodjak a kettő között, meg tudjam különböztetni a kettőt egymástól. És nekem ebben volt nagy segítség a Human Design, sok minden van bennem, amin szeretnék dolgozni, és annak a fölismerése, hogy mi az, amin érdemes dolgoznom, mert abban valóban tudok változtatni, és mi az, amin, hogyha próbálok változtatni magamban, akkor valami alapvető eszenciám ellen fogok hatni, és az biztos, hogy veszíteni fogok, mert ha megváltoztatom, akkor valami olyat változtatok meg, amire be vagyok rendezve, amire küldetésem van. Ha pedig nem tudom megváltoztatni, akkor ott lesz a csalódás, és nem értem, hogy miért. Tehát az önismeretben nekem óriási segítség volt, és hálás vagyok Böbének, és akár Novák Tamásnak is, aki segített ebben tanulnom, hogy eligazodok most már abban, hogy min érdemes változtatnom, és min nem érdemes küzdenem, hogy azt megváltoztassam. És ugye, amit ide fölvetítettünk, hogy lássatok már végre ilyen csártot, hogy mi ez itt az enyém, az ott Andrásé, és ami igazán érdekes, és ami a legtöbb embert szokta érdekelni ebből az egész történetből, az az, hogy nagyjából talán az asztrológián kívül ez az egyetlen olyan konkrét, hogy is fogalmazzam, módszer, ami segít abban, hogy lásd, hogy egy másik emberrel konkrétan hogyan hatsz egymásra. És mi Andrással nagyon régóta ismerjük egymást, és nagyon jóba vagyunk, és azt tudtuk, hogy iszonyúan szeretünk beszélgetni, és marha jókat dumálunk, de tényleg. De az kérdés volt, hogy vajon miért vagyunk mi ennyire jóba, és látjátok, ez itt az én ábrám, vannak rajta színes izékék, meg nem színes dolgok, ugyanígy Andrásén is van. Ebben a rendszerben ez úgy néz ki, hogy ezzel az energetikával születsz, mármint én ezzel születtem, ő azzal született, és amikor egymás közelébe vagyunk, egymás közvetlen közelébe vagyunk, akkor ami nekem színes, azt fölkapcsolom benne. Ami neki színes, azt fölkapcsolja benne. Most ilyen nagyon leegyszerűsítve mondom el, ahogyan energetikailag hatunk egymásra. És hát amikor ketten együtt vagyunk, akkor az az ábra lesz, amit ott középen látok, világítunk, mint egy karácsonyfa. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy az összes fontos képességnek a birtokába kerülünk, ami egyébként egy ember tud jellemezni. Tehát sokkal nagyobb teljességet élünk meg, mint egyébként egyedül. Sokkal jobban hozzáférünk a dolgainkhoz. Amikor hozzám jönnek elemzésre emberek, akkor nagyon gyakran szokták ezt kérni, szülők például, szülő-gyerek párok, hogy házas párok. Sőt, cégek is szoktak azzal jönni, kicsi cégek, hogy nézzük már meg, hogy miért ennyire idegesítő a férjem? Miért nem bírok a tinédzser gyerekem? Mert mondjuk az teljesen érthető, de energetikailag is lehet oka. Szóval, hogy ami nekünk segített nagyon Andrással, az az, hogy rájöttünk, hogy mi energetikailag igen jól kiegészítjük egymást, és az tényleg így van. Úgyhogy amikor
jött ez az előadás, akkor nem is volt kérdés, hogy náhogy ketten fogunk színpadon lenni. Ez nagyon sok okból fakad, például azért, mert a manifestorok, mint én, mi nagyon nagy hatású lények vagyunk, energetikailag nagy hatású lények vagyunk, csak egy dolgunk nincs, életerőnk. Az mondjuk baj. Tehát, hogy az, nem tudom, hogy hangzik, de nem túl jól, ugye? Tehát mi arra vagyunk, hogy elindítsunk dolgokat, hogy belekiabáljuk a pusztába, hogy hassunk emberekre, csak az a baj, hogy ezt körülbelül egy negyed óráig tudom úgy lendülettel csinálni, amennyiben nincs mellettem olyan, akinek alulról a második kis négyzete szintén valami színe van, az enyémnek nincs, Andrásénak van, úgyhogy ragaszkodom az ő társaságához, ahhoz, hogy ezt a lendületet elég sokáig tudjam csinálni. Ő nem tud kezdeményezni, de végig tud vinni dolgokat. Én csak kezdeményezni tudok, de végig nem tudok vinni dolgokat. De amikor ketten együtt vagyunk, akkor ez mind lehetségessé válik. Na, ilyen titkai vannak a Human Designnak, és ezért mondom, hogy izgalmas lesz ránéznetek arra, hogy a tiétek hogyan működik, egészen pontosan. Mesélek még egy kicsit arról, hogy honnan jön ez az egész, mi ez az egész Human Design, mert tényleg egy picit bonyolult. Ez a jó ember, manifestortársam, szintén, Ellen Robert Krakauer, de valójában az a név, amin őt ismerik, az a Ra Uru Hu. Ennek az embernek Ibizán, hát hogy is nevezzem, éppen spirituális utazáson vett részt, elég sok tudatmódosító szerrel. Amikor lett egy ilyen 8 napos, hát így eltűnt a világból egy 8 napra, és amikor fölébredt, egyébként aki ismerősebbe, az ő leírása vagy elmondása alapján, ahogy ő erről mesél, az nagyon hasonlít a sámán beavatásokra. Tehát ami vele történt, hogy találkozott egy lénnyel, egy belső, ki tudja, hanggal, aki elképesztő mennyiségű tanítást adott neki, ez a 70-es években történt egyébként, és amikor ő fölébredt, akkor egy olyan ábrát talált maga előtt, ahol az asztrológiai ábra, ugye ez szerintem néhányotoknak ismerős lehet, olyan, mint egy horoszkóp ábra. Egy dolog különbözött egy rendes horoszkóp ábrától, hogyha látjátok, hogy köré van rendelve a 64 I Ching jel. Ha a I Ching valakinek nem rémlik, ez a változások könyve, és gyakorlatilag ez egy taoista archetipus rendszer, ugyanaz a 64 archetipus, mint a tarólapok, ugyanaz a 64 archetipus, amit egyébként Jung is archetipusoknak különböztet meg, és egyszerűen csak hozzárendelte ez a lény az asztrológiai ábrához. És innentől kezdve Ra Uru Hunak az volt az elhívása, és ezt is csinálta egész életében a továbbiakban, hogy ezt fejtette ki, hogy ez micsoda és mit jelent, mert hogy olyan dolgokat jelentett, ami eddig nem volt tudott. Például, hogy az asztrológiával ellentétben ez a rendszer nem csak azt veszi figyelembe, hogy mikor születtél, hanem az előtte lévő 3. hónap, tehát a megszületésed előtti 3. hónapnak a csillag állásait, vagy bolygó állásait, amivel legalábbis én úgy tudom, hogy nem nagyon foglalkozik egyik rendszer se, pedig ha belegondoltok, azért az már ott egy egészen jelentős időszak a magzatnak az utolsó 3 hónap. Az egy fontos dolog. A másik dolog, hogy ezt egy testábrára rendelte rá, ami szintén nagyon érdekes, hogy egyszerre van ebbe a rendszerbe benne az asztrológia, egyszerre van benne az I Ching, a hexagramok, egyszerre van benne a kabbala, szférák, szefirák, ebbe már bele sem megyek, ez olyan bonyolultságú, ez a zsidó misztikának a sajátja. És van benne, és ebből lesz ez a testtérkép, amit láttok is, ami úgy néz ki, mintha csakrák lennének, de nem a normális csakra rendszer, amit általában normálisnak tartunk, hanem ez a hang azt mondta, hogy ezek a központok már rég nem úgy néznek ki, mint amit mi még tudunk. Egy picit úgy néz ez ki, hogy nem vagyunk update-elve eléggé, mert már nem 5 csakránk van, és nem 7 csakránk van, hanem a modern embernek 9 központja van, csak egyszerűen nem tudjuk ennyire gyorsan lehozni az információkat. Úgyhogy ez a testtérkép egy 9 központú emberről szól, és egy olyan emberről, aki folyamatosan evolválódik, tehát ez továbbra is tart, sőt,
most várjuk, hogy egy nagy-nagy változás fog következni, és hogy ez az ábra mindenkinek a sajátja. Az is nagyon különleges ebbe a rendszerbe, hogy amikor megszületsz, és előtte 3 hónappal beleíródik a fele, mond. Oké, így jó lesz, jó, segít. Nagyon jó. Jó, tehát ott tartottunk, hogy amikor megszületsz, akkor beíródik a személyiséged fele, és 3 hónappal előtte pedig a személyiségednek a nem tudatos fele íródik bele, és ez a kettő fogja adni gyakorlatilag mindazokat a tulajdonságokat, amikkel te rendelkezel majd az életed során. Ebből vannak olyan tulajdonságok, amikkel állandó hozzáférésed van olyan, amihez labilisen férsz hozzá, majd azt is elmondom, és mindezzel ugye hatással vagyunk egymásra, amit itt szintén tökéletesen jól lehet látni, és amilyen szerencsénk van, ugye a bolygók továbbra is mozognak, és a bolygók továbbra is hatással vannak ránk, úgyhogy folyamatosan ér minket ugyanaz a hatás, ami akkor ért, amikor megszülettünk, és ez is befolyásolja azt, hogy pillanatnyilag milyen energetikai tulajdonságokkal rendelkezünk. Szóval ez egy nagyon bonyolult rendszer, tényleg. Hát szerintem ezzel mindenki így jár, aki elkezdi a Human Design tanulmányozni, hogy így elkezded belásni magad, és nagyon gyorsan föladod. De tényleg. Tehát, hogy ez nem fog menni. Oké, hagyjuk is. Gyakorlatilag a mi elhívásunk ebbe az, hogy próbáljuk nektek ezt úgy bemutatni, hogy lássátok, hogy azon kívül, hogy nagyon furcsa szavakat használ, valójában a rendszer maga borzasztó egyszerű. Első körben 2 dolgot kell, hogy tudjál magadról, az, hogy mi a típusod és hogy mi az autoritásod. A többi az lehet izgalmas, de az életnek a boldog éléséhez, vagy jó éléséhez, ellenállásmentes éléséhez ezt a 2 dolgot kell tudjad. Most átadom a mérnöknek az irányítást. Köszönöm szépen. Vajon én hallható vagyok-e, vagy kapcsolnom kell a mikrofonon valamit? Jó, a megoldás akkor megvan. Az előbb láttátok ezt a szép nagy óralap formájú történetet, és ugye a horoszkópot, ha nézzük, akkor ezt az óralapot, hogyha felosztjuk 12 egységre, akkor ott valahol éppen volt egy mutató, és ez azt mutatta, hogy rák vagy, szűz vagy, halak vagy, bármi is vagy. Most a fölbontás egy picit bonyolultabb és összetettebb lesz a Human Design tekintetében, mert egy ilyen nagy óralapot elkezdünk felosztani először is nem 12 részre, hanem 64 kapura, ami a I Chingből érkezik. De utána ezt a 64 kaput még tovább bontjuk kapunként 6 vonalra. Ugye az már 64x6. Utána elindul a további bontás, mert kapunként tudunk különböztetni 6 színt, színenként 6 tónust, és tónusonként 5 bázist. Na, ennek a fölbontása azért már jóval összetettebb, mint egy horoszkóp ábra, ahol 12 egységbe osztottuk, és ráadásul nem csak egy mutató jár körbe ezen a körön, hanem 13 mutató, ebből mondjuk 2 mutató egymással összefügg, de még akkor is úgy vehetjük, hogy 12 egymástól független mutató, és valamilyen pozíciót mindegyik fölvesz ezen a körön. Ebből, amit el akarok mondani, a lehetőségek száma nagyon sok, 10 az 58-on. Böbével próbáljuk a Human Design rendszert az emészthető, könnyen befogadó szintre hozni, és azt mondjuk, hogy oké, egy kicsit visszább lépünk, de még így is megkülönböztetünk 10 a 31-en különböző lehetőséget. Ez azért szépen leírja, hogy hányfélék tudunk lenni. Ugye a Föld nevű bolygón, még hogyha fölfelé kerekítek, és azt mondom, 10 milliárdan vagyunk, annál akkor is jóval több a lehetőségek száma. Ezzel csak igazolni tudjuk azt, hogy mindannyian egyediek vagytok. És mindannyian a saját küldetéseteket élitek. És a HD matekból nem is akarnék ennél tovább menni, mert eznek az üzenete annyi, hogy sok a lehetőség, és ahogy a Bebe mondta, viszont van néhány alapszabály, van néhány aranyszabály, amit ha követünk, akkor eljuthatunk oda, hogy a valódi életünket élhetjük, és kiléphetünk egy olyan körből, ami mondjuk egy ilyen hamis élet megélésének a lehetőségét kívánja. Ha én próbálnék úgy élni, ahogy a Böbének a típusa és az energetikája azt megkívánja, akkor én nagyon gyorsan belefutnék abba, hogy
valahogy nem a bőrömbe vagyok, valahogy nem a saját életemet élem, és akkor elindulna az a történet, hogy oké, de akkor hol vagyok én valójában a helyemen? És hogyha megnézzük, bocsánat, én mérnök is vagyok, és van egy ilyen érdeklődésem, hogy oké, szép az az ábra, de honnan jön? És nekem nagyon nagy segítség, ha ebbe kapok eligazítást. A helyzet az, hogy ha ezt az ábrát próbálom megérteni, akkor először is a naprendszerünkbe megyünk vissza, sőt, a heliocentrikus rendszerbe egy kicsit a geocentrikusba, tehát azt mondjuk a Földet tekintem középpontnak, tehát ez a referenciapont most, ahonnan nézem a történéseket, és a helyzet az, hogy először 1930-ban Pauli vetette fel, hogy lehet egy olyan részecske, amelynek nincs töltése, nagyon sok van belőle, nincs tömege, és utána elindult egy olyan folyamat, amelynek eredményeként először elméleti szinten Fermi bizonyította, hogy igenis létezik, majd kísérleti szinten is lett bizonyítva, és egyébként azt mondja rá Uruhu, hogy ezek a részecskék, a neutrínók, amelyek keresztül kasul áramlanak az univerzumba, ezek információt hordoznak. Most addig, amíg azt hitték, hogy ennek a neutrinónak nincs tömege, addig ez nem volt lehetséges, mert egy tömeg nélküli részecske nem tud információt vinni. És a helyzet az, hogy Rá-Uruhu ebből a szép nagy ibizai tripjéből, amikor megjött, akkor azt mondta, hogy már pedig itt információ érkezik, és az hordoz, és az belénk íródik. Ezt jóval később igazolta japán és kanadai kutatók sokasága, hogy valójában ennek a neutrinónak van tömege. És ez tényleg információt hordoz, ezt nevezték neutrino oszcillációnak. Az üzenet itt az, hogy ebből a tripből úgy jött meg, hogy beszélt olyanról, amit majd a fizika később bizonyított. Na de ha nézzük tovább, hogy ezek az információk jönnek és mennek, ez azt jelenti, hogy ha a Föld és a születésed pillanatában te, mint referenciapont ott voltál, akkor ezekből a bolygókból a neutrinók hoznak információt, és bizonyos formában egy bizonyos információt, annak megfelelően, hogy melyik kapuban, melyik vonalon, melyik szín, tónus, bázison állt az a pozíció hozzád képest, olyan jellegű információ érkezik hozzád. Ennek megfelelően a te személyes ábrádon bizonyos szegmensek aktiválódnak bizonyos égi testek által. Ezeket az információkat rendezi utána a Human Design ebbe a body chartba, test ábrába, méghozzá úgy, ahogy az Böbe említette, hogy a születésed pillanatában a égitestek pozíciói adnak egy információt, illetve az azt megelőző körülbelül 89 nappal, pontosan a 88-as fok égi körben haladva 88 fokkal korábbi állapotnak megfelelő információk is fontossá válnak, és a végeredmény az, hogy lesz neked egy saját body chartod, testtérképed. Így van, amit én fogok tovább magyarázni. Mert András, imádjuk mérnök, mondja ezeket a nagy számokat, meg mondtam, hogy írja ki nullával. Nekem semmit nem mond, hogy 10 az 58-on, vagy 31-en. Gondolom nektek is jó sokat. Na de ami igazán érdekes, az most következik. Hogyha ránézel a te ábrádra, akkor látod, hogy vannak rajta számok, meg háromszögek, meg négyszögek, meg színesek, meg nem színesek, meg közte színes csatornák, meg nem színes csatornák. Na ez a dolog sokkal egyszerűbb, mint ahogy gondolod. Mindenki részt vesz születése előtt 3 hónappal és születésekor egy égi lotton, most nyilván viccelek, amikor azok a bolygók 13, majd még 13 minőséget ki fognak jelölni, amit te választasz. Ugye van az a romantikus elképzelés a spirituális körökben, hogy mi választjuk meg a sorsunkat. Hát ha ez valóban így van, akkor ez úgy történik, hogy odamész és azt mondod, hogy na figyelj, sorolom, akkor tudattalanul a 3-as, 14-es, 32-es, 63-ast kérem, tudatosan pedig ezt és ezt és ezt. Az a lényeg, hogy 13 és 13, tehát 13 tudattalan és 13 tudatos minőséget kiválasztódik neked, vagy kiválasztod magadnak születésed előtt, és ezek a számok fognak szerepelni a chartodon ott oldalt, hogyha látod, és ezek íródnak föl a testábrádra. Beszíneződik mindegyik olyan szám,
amit kiválasztódott neked születésedkor. Hogyha az a helyzet áll fönt, hogy egy szám és a vele szemben lévő szám is beszíneződik, tehát mint például az enyémben láthattok olyat, hogy ez nem is az enyém, de mindegy, itt láthattok fönt a 64-es, innen nem látom, és a 42-es talán, 47-es valóban, innen nem látom. Mind a kettő beszíneződik, akkor közte a csatorna is beszíneződik. Ezt ebben a rendszerben úgy hívják, hogy aktivált vagy definiált kapu, definiált csatorna és definiált központ. Ez csak annyit jelent, hogy igazából azok a tulajdonságok a ránk jellemzőek, ahol az energia egy csatornán tud áramlani. Tehát, hogyha itt látod, a két fej központ között, hogyha van aktivált csatorna, mint ez a 64-es, 47-es, akkor ott áramlik az energia, és ez azt jelenti, hogy te a születésedtől kezdve ezekhez stabilan hozzá fogsz férni. Ha ez nem így van, akkor, ha az fehér lenne, mint ahogy ezen az ábrán mondjuk a torok központ, ott a toroknál, teljesen üres, akkor az azt jelenti, hogy az csak akkor fog aktiválódni, hogyha olyan ember közelébe vagy, akinek szintén van ilyenje, és az fölkapcsolja benned, vagy éppen olyan égi helyzet áll fönt, hogy azok a kapuk ott aktiválódnak, és neked azt bekapcsolják, és csak akkor tudsz ezzel jól élni. Ezt úgy veheted észre, hogyha neked például nem aktivált a torok csakrát, tehát ilyen fehér, mint ezen az ábrán is, akkor néha azt éled meg, hogy nagyon könnyű beszélni, sőt, egy picit túl is szalad, néha, a túl sok beszéd. Néha azt éled meg, hogy borzasztó nehéz beszélni, az sehogy sem megy. Néha könnyen kifejezed magad írásba, néha könnyen manifestálsz, ugye mostanában ez nagyon divatos, könnyen megvalósulnak a dolgai, néha nagyon nehezen. Annak, akinek ez stabil, definiálva van, az azt éli meg, hogy bármikor könnyen tud vagy megszólalni, vagy írni, vagy manifestálni, stb. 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 Ami ebből nagyon fontos, hogy ez kijelöli azokat a képességeket és azokat a tulajdonságokat, amivel te személyesen rendelkezel, és a jó és rossz hír egyaránt, hogy ezzel egész életedbe fogsz rendelkezni. Oké? Tehát, hogy ez így marad. A minősége nem marad így, erről majd holnap beszélünk, de az, hogy ezeket fogod te hordozni, és ez vagy te, ez nem fog változni. Az elmúlt években egy csomó ember jött hozzám azzal a kérdéssel, hogy mi az életfeladatod, és a jó és rossz hírem egyaránt az, hogy te. Oké? Tehát az életfeladatod ennek az ábrának a kimaxolása. Ennyi. Ennyi az életfeladat. Az, hogy ezt egészen pontosan milyen célokkal fogod megvalósítani, mindenkinek a sajátja, azt majd te kitalálod, de ebbe az egészbe bele van az kódolva, hogy mivel rendelkezel, mivel nem rendelkezel stabilan, és még egy nagyon fontos információ, hogy a döntéseidet hogy tudod úgy meghozni, hogy ennek az energetikának a legpontosabban megfeleljen. És ennek alapján mindenkinek van ugye egy testtérképe, léteznek fő energetikai típusok, még egyszer, ezek nem a személyiségedet határozzák meg, hanem az energiádat, ami egy nagyon másik dolog. Én halálosan cuki személyiség vagyok. Egyébként, aki ismer, az elmondhatja, de az energetikám az nem cuki. Oké? A legkevésbé se. A legkevés. Szoktam ezzel viccelődni, nagyon sok csoportot tartok, hogy nézd csak meg, amikor én csoportot tartok, 2 órán belül 1,5 méteres távolságban senki nincs a közelemben. Azért, mert a manifestor aura az egy kellemetlen aura, egy kifejezetten taszító, erőteljes, kifelé nyomó aura, aminek nagy hatása van, de hát ezért vagyok itt. Ezért vannak itt Van még más szerencsés manifestor most itt? Hello. Ismeritek mi, ugye? Ugye? Szóval ismerjük ezt, hogy hát nem mi vagyunk a cukikna. Energetikailag semmiképpen. Ugyanakkor erre van ahhoz szükség, hogy mi vagyunk az egyetlen olyan típus, a manifestorok, akiknek kezdeményezni kell dolgokat, méghozzá olyan dolgokat kezdeményezhetünk, amik tök újak. És ehhez nem hagyhatjuk, hogy mások befolyásoljanak minket. A természet ezt úgy oldotta meg, hogy oda se enged. Hát szerintem ez logikus, ám de nem annyira kellemes. Tehát, hogy gyakorlatilag bármit meg tudok valósítani egyedül, mert úgyse lesz ott más. Tehát tulajdonképpen ez logikusan van megoldva. És hogy milyen aura típusok vannak még.
Ugye az enyém a zárt, sűrű, tömör, taszító és elnyomó aura. Mindenki ezt szeretné magáról hallani, igaz? Hozzátenném, azért, aki ismeri a HD rendszert, mindenki a manifestorokat irigyli. Ne tegyétek. Ne tegyétek, csodálatos lehetőség, egyszer kértem szerintem. Ezzel én kimaxoltam ezt. Aztán vannak a manifestáló generátorok, belőlük jóval több kell legyen, kezeket föl, manifestáló generátorok és generátorok, úgy van. Ebből már azért jóval több van. A manifestáló, na ők a cuki aurások. Na az övék kedves. Az ő aurájuk, mivel ők az életnek a fenntartói, és jóval többen vannak, ők azok, akikhez szívesen oda mennek a többiek, fizikailag. Szívesen odalépsz, kérdezed, hozzáérsz, szívesen vagy a közelébe, és az ő aurája azt is üzeni, hogy gyere, gyere, gyere. Erre szükség is van, mert az ő feladatuk az, hogy csinálják az életet, hogy építsék az életet. Övék az összes életerő. Tehát ebbe az egész bandába, az összes közül nekik van életerejük. Valójában így is mondhatnám nektek, hogy a világ boldogsága múlik rajtuk. Ha egy generátor boldog, vagy egy manifestáló generátor boldog, akkor körülötte mindenki boldog. A generátorok olyanok, mint egy csodálatos generátor, nem véletlen ez a nevük, hogyha valódi örömmel döntenek, akkor ez a szakrális energia, az életerő így elkezd körülöttük egy ilyen nagyon, nagyon finom érzetű örvényt kavarni, és minden más típus, úgy, mint a manifestorok, a projektorok meg a reflektorok is nagyon szívesen vannak a közelükbe, mert hogy bennünk is fölkapcsolják ezt az áramot. Aztán ott vannak a projektorok, van köztünk projektor? Úgy, nem túl sok, de vannak köztünk projektorok, nagyszerű, csodálatos, imádom a típusotokat. Nektek sincs energiátok, ha még nem tűnt föl. Csak ha mással vagy, szívem, csak ha mással vagy. Tehát a projektoroknak nincs energiája, ők a világ vezetői lennének, és vannak, és reméljük, hogy azok lesznek, mert hogy nekik az a jellegzetességük, hogy az aurájuk egy ilyen átható, behatoló, másra fókuszáló, nagyon sok üres központjuk van. Az ő jellegzetességük az, és úgy működnek, mint egy csodálatos tükör. Oda mennek a másik emberhez, leszkennelik, és abból tudják megmondani, akár emberre, akár csoportra, nemzetre, akármire, hogy mi lenne az energia jó iránya. Olyanok, mintha tökéletes empaták lennének. Átteresztik magukon az embercsoportot, helyzetet, és azt mondják, hogy figyelj, ez alapján, amit én érzek, az az, hogy arra, vagy amarra. És aztán van néhány reflektor, őszintén meg lennék lepve, de nagyon örülnék, van köztünk reflektor? Hát nincs. Igen. Ne csodálkozzunk azon. A reflektorok körülbelül 1%-nyian vannak a világon. Nem kellemes ma reflektornak születni, nekik nincsen egyetlen definiált központjuk sem. Az azt jelenti, hogy az ő személyiségüket, azt, amilyenek ők, a teljes energetikájukat csak és kizárólag a környezet határozza meg. Tehát képzeljétek el, hogy nincs olyan, hogy én ilyen vagyok, hanem ahova mész, olyan vagy. Én ismerek reflektort, innen is üdvözlöm, nagyon szeretem őt. Gyönyörű vállalás, én mondom. Szintén azt gondolom, egyszeri élmény lesz. Tényleg nagyon szép vállalás, de képzeld el ebbe a világba, hogy folyamatosan tükrözöl mindent magad körül. Folyamatosan tükrözöl mindent magad körül. Borzasztó. Borzasztó. Ugyanakkor gyönyörű. Régen, amikor sokkal közelebb éltünk a természethez, sokkal könnyebb volt reflektornak születni. Már most mondom, praktikus tanács. Projektorok, manifestorok a bandába, mivel mi nem vagyunk energialények, ezért nekünk nagyon fontos, hogy sokat legyünk a természetbe. Mivel mi fölvesszük a többieknek az energiáját, fölerősítjük és még el is torzítjuk a változatosság kedvéért, mivel ugye ez nem a miénk, ez olyan, mintha egy autó olyan üzemanyaggal menne, ami nem az övé. Tudunk vele menni, csak kiégünk a francba. Jó? Tehát emiatt nagyon-nagyon fontos, hogyha te nem energiatípus vagy, tehát manifestor, projektor vagy reflektor, nagyon sokat kell, hogy legyél emberektől távol, nagyon fontos, hogy egyedül aludj, és nagyon fontos az, senkinek ne az aurájába,
És nagyon fontos az, hogy sokat legyél a természetben. Megyünk tovább, és most jön az egyik legfontosabb dolog, mert miután tudod az energiatípusodat, az már nagyon sokat számít, de a legfontosabb az az, hogy tudd, hogy mi alapján kell döntened. Hogyha ránézel a csártodra, oda lesz írva, hogy autoritás, és a legtöbb embernek az lesz odaírva, hogy szoláris vagy szakrális, érzelmi vagy szakrális. Néhány embernek az lesz odaírva, hogy lép, autoritás, spleen. Néhány embernek az lesz odaírva, hogy self-projected, vagy mental projected, vagy nincs autoritása. Nézzük ezt sorba. A legtöbb valószínűleg érzelmi projektor, vagy érzelmi autoritású ember lesz. Ez azt jelenti, van köztetek érzelmi? Jó, soknak kéne, hogy legyen. Igen. Az érzelmi autoritás az azt jelenti, hogy nektek van energetikailag születésetektől kezdve egy folyamatos érzelmi hullámzásotok. Ez nem függ semmitől. Oké? Ez olyan, mint a cirkadián ritmus. Alszol, ébren vagy. Ugyanígy ezek az érzelmi hullámok is nem függnek semmitől. Tehát ez nem azért van, mert elszomorodsz valamin, hanem ez folyamatosan ingadozik. Ezzel az a baj, hogy amikor dönteni akarsz valamiről, mondjuk meg akarsz venni egy házat, és éppen a hullám magas fokán vagy, akkor minden gyönyörű, minden csodálatos. Persze, hogy megvesszük kétszer, most rögtön. Aha, másnap az érzelmi hullámod természetes alján oda mész, és azt mondod, hogy hát ez borzalmas. Hát ez botrány, ne haragudj, ez biztos nem. Nincs az Isten, meg nem veszem, biztos nem. Hogy lehet így jól dönteni? A Human Design azt mondja, hogy azok az emberek, akiknek érzelmi autoritása van, muszáj, hogy aludjanak rá egy napot. Oké? Kérlek, jegyezd meg, hogyha nálad azon a csártodnál, hogy érzelmi autoritás, akkor nálad az a szabály, hogy bármennyire is azt mondják az okosok, számodra nincs igazság a mostban. Oké? Nincs igazság a mostban, nem szabad azonnal döntened soha. Mert ha ezt teszed, akkor valószínűleg vagy az érzelmeid magas foka viszel, vagy az alja. Neked akkor kell döntened, amikor már érzelmileg egy picit letisztult, már gondoltál mindent. És nyilván, amikor arról van szó, hogy mit egyek reggel, akkor ez nem annyira érdekes, de mondjuk párválasztásnál azért ez tud fontos lenni. Tehát amikor úgy mész el a randiról, hogy soha az életbe többet nem, aztán másnap arra ébredsz, hogy de hát ő a szerelmem. Most akkor mi legyen? És azt gondolod magadról, hogy ez szörnyű, mert az embernek ennél azért határozottabban kéne tudni. Semmi baj nincs veled. Érzelmes, autoritású vagy, és aludj rá egyet. Várd meg, amíg egy picit letisztul ez a dolog, és akkor befelé hallgass. A szerencsésebbek, legalábbis szerintem, mert nyilván én se az vagyok, a szakrális autoritás. Szakrális autoritás, szintén sok van. Ti vagytok a hümmögők. Nagyon jó dolgotok van. A hümmögők, a szakrális autoritásúak, azért hívnak titeket így, mert az a szakrális központotok, az a piros. Azért. Ez annyit jelent, hogy nektek mindig meg kell várnotok azt, mivel általában ti generátorok vagy manifestáló generátorok vagytok, meg kell várnotok azt, amíg valami beérkezik az életetekbe, és ütköztetni kell azt a belsőtökkel, és meg kell nézni, hogy ez itt mit mond rá. Oké? Mindig. Tehát, hogyha elmész házat venni, akkor ne írjál listákat, vagy írjál tőlem listákat, de ne az alapján dönts. Hanem nézd meg, hogy ez itt mit mond. És amikor ez itt azt mondja, hogy aha, igen. Ezt András tudja jól, úgyhogy András, kérlek egy szakrális igent. Oh yeah. Oké? Ez egy valódi szakrális igen, és kérlek, jegyezzétek meg nektek, akiknek szakrális az autoritása, hogy vagy ez van, hogy oh yeah, igen, igen, az összes többi az nem. Oké? Tehát amikor eljössz a randiról, és az van, hogy az nem. Nem, mondom nem. Nem, hiába lista, hiába alvás, ha nem oh yeah, akkor nem. Szintén praktikus tanács, mondom a generátoroknak, ha a randiról úgy mész haza, hogy jó, de olyan aranyos, tudod így, jó lesz.
és megszavazod, ebből általában 7 év nyomorúság szokott származni. Mert körülbelül ennyi idő, amíg egy generátor kikeveredik egy rossz döntéséből. Nem viccelek. Úgyhogy a szakralitás nem viccel. Ez a központ adja az életerőt, de csak arra ad életerőt, ami oh yeah, ami igen. És ugye ez azért nagyon nehéz, mert ilyen picike korunkban leszoktattak minket. Biztos ti is hallottatok ilyet a szüleimben. Ne dünnyögjél már, beszéljél, mondjad szépen. Ne hangokat adják ki, hanem mondjad, hogy mit akarsz. Kérlek, hogyha vannak gyerekeitek, és különösen, hogyha szakrális lények, szakrális autoritásúak, feltétlenül hagyjátok, hogy dünnyögjenek. Hagyj mondja, hogy igen, nem. Egy barátnőmnek mutattam. Nézd, te is szakrális vagy, te is dünnyögsz. Én nem. Mondom, ne csináld már, kérsz palacsintát? Szóval tényleg csinálod. Hát mondom, hogy csinálod. Jó, tehát a szakrálisok dünnyögnek, és nagyon sokat tudsz segíteni mondjuk a párodnak, hogyha szakrális, vagy magadnak, ha te vagy szakrális, és van párod. Kérd meg, hogy kérdezzen tőled igen-nem eldöntendő kérdéseket. Ugye ez is a pszichológiában nem népszerű, mert ilyen nyitott kérdéseket kell föltenni. Persze, kivéve, ha generátor vagy. Márpedig a lakosságnak a nagy része generátor. Ha generátor vagy, akkor neked az segít, hogyha valaki megkérdezi, hogy figyelj csak, palacsinta vagy kürtös kalács? Kürtös kalács. Igen. Oh yeah. Jó? Tehát szakrálisok, oh yeah. A világ boldogsága múlik azon, hogy erre hajlandóak vagytok-e odafigyelni, és ezt nem viccből mondom, hanem igazából. Lépautoritás, én és a szerencsés kevesek. Na? Hello, lépautoritás. Na, mi vagyunk azok, amikor még el se hangzott a mondat vége, már tudjuk. Ennyi. Azonnal tudás. A lép az egy zsigeri központ, és arra figyelmeztet minket, hogy ez számunkra egészséges vagy nem. Tehát amikor ott tartasz, hogy szerinted nem. Drága barátom csinált nekem egy pólót, van rajta egy macska, egy kávé, egy könyv, és egyetlen szó, 9. Aki ismer engem, az szerintem ezt már körülbelül 3000-szer hallotta. Van egy ilyen mondásom, hogy várjál, hagyj gondoljam meg, nem. Ez a lép autoritás. Oké, mi tudjuk, azonnal tudjuk, nekünk nem szabad átgondolni. Tehát minden, ami ezután következik, az már rossz. Az már nekünk nem jó. Én nem dünnyögök, nem hümmögök, nem alszok rá. Képzeltétek, milyen jó nekünk együtt dolgozni. Igen, tehát én türelmesen kivárom, amíg alszik rá. De én már tudom egyébként, mindegy is. Ő meg ezt bírja elég jól. Ego-autoritás, nagyon különleges autoritás, egyébként az én autoritással együtt. Az egósok az egyetlen olyan típus, akinek az a lényeg, hogy én mit akarok. Oké? Konkrétan mit akarok. Nekik az az egészséges döntés, hogy én ezt akarom, így akarom csinálni. Az én autoritásúak értékalapú döntéseket hoznak. Ők azt nézik meg, hogy ez én vagyok-e? Ez olyan, ami én, hozzám illik? És azt érzik meg, és elsősorban abból érzik meg egyébként, hogy beszélnek róla. Hát a környezet és a holdciklus, azt inkább nem is mondom, egyrészt mert nincs közöttünk reflektor, de hogy nekik egy döntésnél 28 napot kell várni. Nem egy napot, 28 napot egy fontosabb döntés mellett. Azért van ez így, mert látjátok, nekik nincsen egyetlen definiált központja sem, és őket nem a nap irányítja, hanem a hold. Tehát nekik végig kell várni egy teljes hold ciklust, mire mindent megtapasztalnak magukba, és rájönnek, hogy a mindenen túl mi az, ami számukra fontos. Úgyhogy ez a belső iránytünk valójában mindenkinek a sajátja, és mindenkinek a típusához mérten a sajátja. És ez az egyik legfontosabb dolog, amit tudnod kell. Tehát ezek után, ha valaki lép manifestor, mint én, az érezheti magát rendkívül szerencsésnek, mert nem elég, hogy nekem kell kezdeményezni, de azt legalább gyorsan csinálhatom. Az aura típusnál még szeretném elmondani, hogy minden aura típusnak van egy stratégiája, amit kell követnie. Az én esetemben az informálás. Tehát egy manifestor, mondom a manifestoroknak, akik jelen vannak,
A manifestoroknak az egyik legfontosabb dolga, mivel ilyen cuki az auránk, amit már elmondtam, körülbelül annyira aranyos, mint egy gyors vonat, hogy valójában szólnunk kell a többieknek. Nem engedélyt kérünk, hanem elmondjuk, hogy most ez fog következni. Oké? És mindezt azért tesszük, mert hogyha nem csináljuk, a mi zárt auránk a többiekkel ellentétben nem olvasható. Tehát, hogyha én nem mondom el egy másik embernek, hogy figyelj csak, én ezt és ezt gondolom, érzek, fogom csinálni, és egyébként ez rád hatással lesz, akkor elképesztő dühöt generálok magam körül. Tehát ha láttok olyan embereket, akik állandóan dühöngenek, és jó sok dű van körülöttük, jó eséllyel olyan manifestorok, akik nem szólnak a környezetüknek. Hozzátenném, ez az utolsó dolog, amit mi akarunk csinálni. Tehát, hogy én általában azt gondolom, hogy senkit nem érdekel, hogy én mit csinálok, meg mit nem csinálok. Na most ehhez képest ez körülbelül úgy néz ki, hogyha én egy társaságba fölállok, és azt mondom, hogy jó, én hazamegyek, akkor a társaság föláll és hazamegy. Tehát ezt körülbelül így képzeljétek el, csak hogyha nem szólok, akkor összezavarodnak, és nem tudják, hogy mi történik. És egy idő után én is rosszul fogom érezni magam. Szóval a manifestorok, mi azért vagyunk itt, hogy kezdeményezzünk. Akkor tudjuk ezt jól csinálni, hogyha informáljuk körülöttünk az embereket, hogy figyelj, most egy előadást fogok tartani. Erről fogsz itt hallgatni. Ha én ezt nem csinálom jól, akkor marha nagy dühöt váltok ki magam körül. Ha nem mondom el, hogy miért és mit csinálok, akkor én is dühös leszek, meg azok is, akik ezt nem hallották. Ez egy nagyon tipikus manifestor dű tud lenni, mivel ugye nekem nincs energiám, ezért nagyon nehezen indulok el. De ha elindultam, akkor az a szabály, hogy ne állj elém. Az iskola, ahol tanítok, azt szoktam mondani a diákjaimnak, bizonyítékom van rá, ugye? Azt szoktam mondani, hogy figyelj csak, amikor ülök, akkor gyere oda és kérdezz, de ha elindultam, ne állj elém, jó? Tehát, hogy hagyjál békén, akkor szükségleteim támadtak, hagyj menjek. Mert ha megállítasz, akkor bármit is akarsz, nem. Nem. Automatice nem. Viszont, hogyha ezt jól csinálom, akkor tökéletesen tudok együttműködni a környezetemmel. Akkor teljesen, ők is tudják, hogy lehet velem bánni, én is tudom, hogy lehet velük bánni, és akkor én békét érzek. Azt érzem, hogy végre azt csinálhatom, amihez értek, úgy, ahogy akarom, és a többiek is együttműködnek velem. Na most, hadd jöjjön a népszerű generátor a cuki aurájával, és ő meg elmondja nektek, hogy neki milyen ez. Talán belefutottatok már, évről évre találkozunk azokkal a hírekkel, hogy mennyire kell aggódnunk a méhek miatt. Mert hogyha nem lennének a méhek, akkor bizony mekkora veszélyben lenne a földi élet. Legalábbis az emberi populáció. Most a méhek azok kimondottan egy dolgozó társadalom, pont úgy, mint a hangyák társadalma, és a helyzet az, hogy az emberi populációban ezt a közösséget, a dolgozók társadalmát a generátorok, a manifestáló generátorok együtt, vagyis az energialények alkotják. A két csoportból, ha nézem, akkor a generátorokból van 37%, 33% a manifestáló generátor, de a populációnak összesen 70%-át kiteszik. Generátorként és manifestáló generátorként van energiám, hogy működjek és dolgozzak valamin, ami érdekel, elhívást érzek rá, és ez az elhívás, ez egy válaszreakcióként jön, amikor találkozom vele, ezzel a hívással, és az a válaszom, hogy oh yeah, igen, ezt szívesen csinálom. Tehát valahogy belülről jön egy testi válasz, arra nézve, hogy ebbe tudnék energiát fordítani, és kitartóan működni. A generátorok ebből a két altípusból, a generátorok azok, akik nagyon elmélyültek tudnak lenni ebben a témában, ami felé érzik, hogy energiájuk lesz. A manifestáló generátorok pedig úgy működnek, hogy több ilyen témába is bele tudnak lépni, és egy ilyen sokoldalúságot tudnak kialakítani, mindegyikben elmélyülnek valamennyire, nem abban a mélységben, mint egy generátor, de ennek megfelelően mondjuk ők lesznek azok, akik nagyon jól össze tudnak kapcsolni különböző területeket. Mert mindegyikbe elmélyül annyira, hogy átlássa és tudja kapcsolni valamilyen más területhez. Ők sokoldalúak és gyorsak. Egy picit olyan ez, hogy generátorok is részben és manifestorok is részben, de mégis
ehhez a csoporthoz, az energetikailag megerősítettek csoportjához tartoznak. A szerepük a világban, mint azt említettem, mint a méhek és a hangyák társadalmában dolgozók, a világ építői, akkor tudják, mit akarnak, amikor a lehetőség megérkezik, álmaik menet közben bontakoznak ki, arra van energiájuk, amire örömmel tudnak reagálni. Azért érdekes ez, mert most egy olyan társadalmat élünk, ahol az önmegvalósítás, tudd, mit akarsz, gondold ki, tervezd meg, lásd előre, és meg fogod csinálni. Az energetikai lények, a generátorok és a manifestáló generátorok, nem ők fogják majd kitalálni. Betoppan az életükbe egy manifestor, Ugye? egy projektor, és azt mondja, hogy csináljunk tréninget. És hogyha a generátorral rendelkez, szakrális energiával, generátor vagy manifestáló generátorként azt érzem, hogy ez jó ötlet, akkor azt fogom mondani rá, hogy na végre, mióta vártam, csináljuk. Ez nálunk pontosan így történt, mondom. De hogy... De András, figyelj! Csináljunk majd tréninget. Mire ő? De régóta vártam már, hát persze. Ennyi. És nem kezdeményezhettem. Ugye ott van az az univerzális hiedelem, hogy már pedig a férfi az, akinek kezdeményeznie kell, de mint látjuk, az energiatípus definiálja, hogy mi az a minőség, amely fölruház azzal, hogy te kezdeményez bizonyos dolgokat, és hogyha a populáció 70%-ába tartozol, és energialény, vagy generátor, vagy manifestáló generátor, akkor amikor megérkezik ez a hívás, és azt érzed, hogy van rá egy pozitív, megerősítő energia válaszod, akkor az lesz a te utad. Stratégiája pont ennek megfelelően az, hogy reagáljon az életében megjelenő fölhívásokra. Nagyon fontos, azt szoktam azért ehhez hozzátenni, hogy ez nem azt jelenti, hogy várok. Nem azt jelenti, hogy leülök, és akkor várom, hogy az élet majd megtalál. Ki kell mennem, mozognom kell, találkoznom kell, az élet interakcióiba benne kell lennem, és amikor az interakciók minőségükben, hívásukban kiváltják belőlem azt, hogy igen, ez olyasmi, ami az energiát érek, arra reagálok, és abba az irányba elindulok. Ha nem így cselekszem, akkor annak az eredmény az, hogy frusztrációt fogok megélni. Ugye láttuk az előző szlájdon, Böbe elmondta, manifestorként, ha nem én állapotban vagy, akkor dühös leszel. Az energialények, amikor nem én állapotban vannak, frusztrációt élnek meg. Talán van közöttetek több olyan is, aki tud kapcsolódni ehhez a minőséghez. Volt már az életében olyan szakasz, amikor frusztrációt élt meg. Amikor viszont a saját útját járja, és a valódi én állapotában működik egy generátor vagy egy manifestáló generátor, ő az elégedettség állapotában lesz. Csak hogyha egy pillanatra megízleled a kettő különbségét, hogyha az életedet frusztrációs érzések közepette éled, vagy az elégedettség élményében, a kettő közötti különbség erős hajtóerő, és valójában a kezedben van a megoldás, hogyha a stratégiád szerint és az autoritásodnak megfelelően éled az életet. Szóval, és ez egy nagyon érdekes dolog, hogy egy olyan világban élünk, amit nyilvánvalóan a generátorok építettek, mivel ti vagytok többen. De ugye ez azt is jelenti, hogy az összes intézményünk generátor szájíz szerint jött létre. Az egy dolog, hogy minden generátor manifestor szeretne lenni, ezért az ilyen sikerkönyveink azok gyakorlatilag manifestor képzők. Tehát ez a dönts gyorsan, érezd meg a zsigereidbe, de a világé se. Jó? Tehát, hogy nehogy, ti ne ezt csináljátok. Ne találd ki magad, ne. Reagálj, és attól leszel boldog. És egy még pár jó hír a projektoroknak. Nekik még egy fokkal talán jobb, vagy rosszabb, nem tudom minek hívjam. Ugye ők azok, akiknek sok-sok üres központjuk van, amivel leszkennelik a többieket. Érzik az energiáját a másik embernek, a helyzeteknek, és tudják, hogy ezt hogyan lehetne felhasználni. Akiket én ismerek, projektorokat, ők mindig arra várnak, hogy valaki kérdezze már meg. Ugyanis, hogyha nem kérdezi meg valaki, hogyha nem lép oda egy projektorhoz, és mondja azt, hogy te figyelj már, te ehhez értesz, segíts már nekem, hogy mit kéne magammal csináljak, és ő így kezd el okoskodni enélkül, akkor igen keserű szájízzel fog mind a két ember ebből kimenni, mert ha egy projektort nem kérdeznek meg, az energetikai erőszak
ahogy ő behatol az éles aurájával a másik ember aurájába, és az mindenkinek rossz. A jó hír az az, hogy a projektor onnan tudja, hogy kinek a számára van megfelelő tudása, hogy az az ember meg fogja őt kérni. Jó? A projektoroknak is olyan helyes aurájuk van, hogy őket fölkérik, oda mennek és megkérdezik. A projektorok egyébként borzasztó jól tudnak kérdezni. Nagyon okos nagyon-nagyon jó kérdéseik vannak. Én nagyon szeretem a projektorokat, olyan inspirálóak tudnak lenni, de nekik meg kell várnia azt, amíg felkérik őt arra, hogy kérlek, oszd meg a tudásodat. Kérlek, mondd el, hogy ez hogy lenne nekem jó, vagy nekünk jó. Mit kell itt csinálni? És hogyha ezt a felhatalmazást megkapja egy projektor, akkor egészen zseniális tud lenni. Tényleg, egészen zseniális. Vannak projektor segítőink is a mi kis bandánkba. Ugye én vagyok a vizionárius, aki jön a hülyességgel, hogy mit kéne csinálni. Hála Istennek itt vannak a manifestáló generátoraim, akik gyorsak és csinálnak is valamit. És van egy pár projektor barátom, akiket meg néha megkérdezek, hogy te ez így jó lesz szerinted. És hála Istennek ők mindig elmondják, hogy ez csodálatos. Vagy az, hogy ez éppen hülyeség, de arra is figyelünk. Ha ezt egy projektor jól csinálja, hogyha ezt komolyan veszi, és tényleg megvárja, amíg valaki úgy gondolja, hogy ő majd tud valami okosat mondani, akkor ő sikert érez. És tudjátok, ez is olyan érdekes, ha bemész a Ezo Spiri Pszichóbolt könyvesboltba, és veszel könyveket, ott ezerféle vitát fogsz arról olvasni, hogy mi a boldogság. Egyébként ezért. Mert a különböző típusoknak egészen más a boldogság. Nekem manifestornak a béke a boldogság. Hagyjál engem békén, hagyd csináljam a dolgomat. Jó, ne állj elém. Ez a boldogság. A generátorok boldogsága az elégedettség, hogy de jó, hogy ezt csinálhatom. Ez milyen jó már. A projektorok boldogsága a siker. Ez a de jó, hogy használhattam a képességeimet, és de jó, hogy segíthettem, hogy láthattalak, és ezzel tudtalak irányítani. És ennyi a dolga egy projektornak, hogy megvárja, amíg valaki odalép. Még egyszer elmondom, kérlek, ha projektor vagy, ne menj oda okoskodni a többiekhez, és magad miatt nem. Mert ha nem kér meg valaki arra, hogy odalépj hozzá és elmond, akkor az nem a te embered. Oké? Ez nem azt jelenti, hogy nem látod jól. A projektorok csodálatosan látnak mindent, de nem a te embered, akinek el kell mondanod, nem a sorsodhoz tartozik. És ezért nagyon fontos, hogy figyeljetek az autoritásra, bármelyik is vagytok, projektor, vagy manifestor, vagy generátor, mert az autoritás fogja megmondani, hogy ki a te embered, melyik a te helyzeted, mit kell elindítanod, mit kell fölépítened, kivel kell együtt dolgozzál, kinek adjál tanácsot, mindent ez dönt így el. És aztán még egy pár szót a szegény reflektorokról, ugyan nincs körülöttünk és alig van belőlük, de azért ők csodálatos lények. Ők azok, tudjátok, akiknek semmilyen központja nincsen, ők a kis lakmuszpapírjai a világnak. Régen egy faluba, egy törzsbe, ők voltak azok, akik bejöttek és megnézték, hogy jól haladunk. Ahogy ő volt, úgy volt az egész banda. Mindenki őt figyelte. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Képzeljétek el, hogyha lenne itt most, ha mi egy törzs lennénk, és lenne köztünk egy olyan ember, aki mindig meg tudja mondani, hogy vagyunk, jól csináljuk-e a dolgunkat együtt. Fantasztikus, és mindenkiről meg tudja mondani, hogy éled-e a sorsodat, vagy nem. Neki, ugye mondtam, 28 napot kell konkrétan várnia, hogyha ő jól éli az életét, és kivárja állandóan egy-egy hold hónapot, akkor ő folyamatos meglepődésben van. Pont múlt héten beszélgettem a reflektor barátommal, és mondta, hogy egyébként, amikor ő jól van, akkor állandóan rácsodálkozik, hogy milyen sokszínű ő. Hogy milyen csodálatosan sokszínű. Fantasztikus. Viszont, hogyha nem, akkor folyamatosan csalódott. Ő legtöbbször attól érzi magát csalódottnak, mert neki minden azt mondta, ami pszichológia, hogy neki valamilyennek kell lennie, mármint egyfélének kell lennie. Ő sose lesz egyféle, ő havonta 64 féle, konkrétan. Úgyhogy ő soha nem lesz egyféle. És ez azért is nagyon érdekes, mert a pszichológia, ami az én szívem szottya, nyilván, 1000 évet csinálom, az a baj, hogy ez a generátorok pszichológiája. Ez a generátorok pszichológiája. Ez azt jelenti,
hogy a legtöbb elméletalkotó a saját típusából ad tanácsot. Nem tudom, hogy ezt így értitek-e. Hogy ez azt jelenti, hogy ha a manifestor a könyv írója, amit megvettél, az egy manifestor tanácsa lesz, nyilván neki fogalma sincs, hogy vannak nem manifestorok. De a generátoroknak ad arról tanácsot, hogy hallgass a lépedre, állj ki a színpadra, üvöltözz a közönségeddel, és mondj el nekik minden fontos dolgot. Ha kell nekik, ha nem. Ez egy manifestornak be fog válni, egy generátornak soha. Ha egy generátor ír egy könyvet, és azt mondja, hogy várjál, aludj rá egyet, építsd a világot, csak élvezetből tedd, ezzel egy projektor semmit nem tud kezdeni. Egy manifestornak kifejezetten káros. Úgyhogy ez ezért nagyon izgalmas. Ha megyünk tovább, gyorsan elmondom, hogy azért csináltunk egy applikációt. Ez úgy volt, hogy én kitaláltam, hogy kéne egy ilyen. Én nem gondoltam ám igazából komolyan. Tehát a jó manifestor az olyan, hogy így kijön a száján dolog, elengedi, mert úgyse tudja megcsinálni, mert kinek van erre ennyi energiája. Aztán hála Istennek meghallja pár jó generátor, és azt mondja, hogy csináljuk, és akkor lesz belőle. Hát jó, én meg csak nézem, hogy mi lesz ebből, te jó ég. Szóval csináltunk azért egy applikációt, hogy ez könnyen érthető legyen. Amit most elmondtunk a típusokról, az ennyi az egészhez képest. Valójában ahhoz, hogy a Human Design szerint a sorsodat tud élni, 2 dolgot kell tudjál szigorúan, hogy mi a típusod, mi a stratégiád, hogy várjál vagy kezdeményez, mi az autoritásod, amit megbeszéltünk, hogy hümmögjél, vagy aludj rá egyet, vagy most rögtön azonnal, körülbelül. Az applikációban ilyeneket fogtok találni, hogy beírod az adatokat, ott van a stratégiád, ott van az autoritásod részletesen, de egyszerűen leírva, hogy te ez vagy, ilyen vagy, ezt csináld, azt meg ne csináld, légy szíves. Ott van a kompozit és a tranzit, amit mindjárt elmondok, és ami még egy nagyon érdekes dolog, az életfeladatod. Erről holnap fogunk sokkal többet beszélni, mert az életfeladat az a nap, a hold és a föld, mindegy, bonyolult, majd hónap elmondjuk állása, szóval az a 4 rád legjellemzőbb tulajdonságnak az összességéből fakad, ami akkor volt éppen jelen az égen, amikor te megszülettél. De ezt itt inkarnációs keresztnek hívják, 4 tulajdonság, amivel az applikációnkban egy csomó dolgot tudsz csinálni. Egyrészt elolvashatod, hogy mi a te feladatod, részletesen, másrészt pedig fókuszolhatsz rá, ez egy módszer, amit én szeretek, csak azért mert, erről majd szintén holnap. A lényeg az, hogy elmélyülhetsz benne. Hogyha megyünk egy picit, a legérdekesebb az mindig a kompozit. Tehát, hogy engem is mindig ezzel kerestek. Csak mondom nektek, amikor én a rendőrségnél dolgoztam, mert ott is dolgoztam pszichológusként, mindig kérdezték, hogy és ott milyen esetek vannak? Ott a bűnözőkkel kell foglalkozni, vagy a rabokkal, vagy így nyomozni kell, segíteni, és mindig mondtam, hogy nem. Párkapcsolat. Oké? Mindenkit az érdekel, de tényleg. Tehát, hogy ha azt gondolod, hogy egy rendőrtisztet más érdekel, mint az, hogy szeret, nem szeret, elhagy, nem hagy el, most mi lesz? Nem, mindenkit ez érdekel, úgyhogy mindenkit a kompozit érdekel. Az applikációnkban nagyon egyszerűen beírod a saját és természetesen hozzájárulással a párod adatait, vagy a kiszemelt adatot, hát kinek mi, vagy a másik párod adatait, és megnézheted egészen pontosan és elemezve, tehát leírva, hogy ti hogyan hattok egymásra, és mi az a jó stratégia, amivel könnyen tudsz vele kommunikálni. Ez ilyen nagyon egyszerű, ugye mi üzlettársak is vagyunk, barátok is vagyunk, de mire én megértettem Andrással, hogy a manifestort nem kérdezgetjük. Jó? Nem jössz nekem ilyen 5000 kérdéssel, nem mondod így direktíven, hogy mit kéne csináljak, mert mi lesz rá a válaszom. Nem, így van. Hanem helyette elmondod, hogy mi van. Oké? Tehát, hogyha azt mondod, hogy igyunk már egy kávét, nem. Ha azt mondod, hogy nem isszunk egy kávét, nem. Ha azt mondod, hogy úgy innék egy kávét, menjünk. Ennyi. Tudom, egy kicsit macerás a manifestor, én is látom. Jó? De a generátorok is ugyanilyen macerásak. Na ebbe az applikációba, a kompozitnál ezt tudod megnézni, hogy a párodnak mit mondj és mit ne. És azt tanácsolom, hogy játsszál ezzel. Nézd meg, hogy mi van, hogyha így csinálod.
mi mozdul akkor? Hogy lesz máshogy? Mi van, hogyha te betartod a saját autoritásodat? Akkor mi történik? Maga Ra Uru Hu is azt mondta, hogy ez legalább egy 7 éves történet, amíg így ráhangolódsz a saját típusodra, és belakod ezt a történetet. És a másik, ami még nagyon fontos, az a tranzit. Ugye nem csak egymásra hatunk, hanem a nap is hat ránk. És ez például az én mai napi tranzitom, tehát nekem egyébként ez a testábrám, de ebbe a pillanatban most az a testábrám, mert a nap egy csomó mindent aktivált, ami azt jelenti, hogy pillanatnyilag, mint látjátok, fejem pörgök, mert én is generátor vagyok, illetve manifestáló generátor vagyok, sőt, nem is vagyok, érzelmes manifestor, az mondjuk éppen nem jó, csak ne dühíts föl. Ennyi a történet, majd én is alszom rá ma egyet. De ami nagyon fontos, hogy az applikációnkban meg tudod nézni, hogy ezen a napon mi az a minőség, ami mindenkire hat a világon. Mindenkire, éppen, aktuálisan. És azt is meg tudod nézni, hogy ez a te típusodnak mit jelent. Most például a gyönyörű 15-ös kapu van aktiválva mindenkinek. Ez van akinek a sajátja, mint a úriembernek éppen itt, mert hogy ő ebbe született. De van akinek nem a sajátja, tehát ma mindenki tudja azt gyakorolni, hogy milyen az önszeretet éppen, hogy működik. Úgyhogy arra kérlek titeket, hogyha érdekel a saját típusod, szeretnéd magyarul és könnyen, érthetően olvasni, akkor várunk titeket szeretettel az applikációnkon. Egyébként pedig holnap az életfeladattal fogunk foglalkozni a génkulcsok keretein belül. Azt majd holnap elmondom, hogy a génkulcsok az a Human Designból fakad, és abból származik, és annak a 4 legfontosabb minőségét jelenti. És holnap reggel 9:30-kor itt mindenki a saját életfeladatával mélyülhet el egy picit, a személyre szóló életfeladatával. Még egy pár szó Andrásnak. Akit még érdekel ez a téma, szívesen látjuk holnap 9:30-tól 10:45-ig itt leszünk. Génkulcsok, nagyon izgalmas a kettőrendszer kapcsolata is, és a génkulcsok önmaga is. Nagy szeretettel várunk benneteket, töltsétek addig is jól az időt. Szervusztok! Köszönjük.